Behúzta Irén, ragozás. Másra gondolj, másra, ne a hiányra, ne gondolj arra, hogy ma is árva vagy. Hiába várva a társra, jó szóra, csókra, ölelésre, hogy szükséged van neked is szerető karokra. Másra gondolj, másra. Gondolj a napra, ahogy ma is játsza veled a bújócskát, hisz a felhőkön át is langyít a láng, megvilágítva a nappal zegzugát. Másra gondolj, másra, gondolj a muzsika ringatására, lágy ütemére, telt zengésére, a csodás dallamár ölelésére. Másra gondolj, másra, gondolj a virágra, hisz színbe, sziromba, illatba, pompába, neked öltözködik, téged gyönyörködtet, hogy néha szavad akadozva torkodban ragad, s elalél az ötlet, hogy ecsettel vagy szóval e szépséget megközelíthesd. Másra gondolj, másra, a kismadárra, szabadságára, szelíd röptére, s a trillára, a halk csivogásra, mely mint karének hirdeti néked, szépség s szabadság a lélekben ébred. Másra gondolj, másra, simogató szóra, s barátnőd arcára, a pírra, melyet szeretet hajt a hajszálerekbe, melegségével melengetve magányba tört szívedet, s szeretne néhány csepp mézet csorgatni a keserűségbe, amit ma érzel. Érzed? Az élet lehet egyszerre keserű és édes. Keserédes. Másra gondolj, másra, ne a bánatra, múltra, holnapra. Gondolj a mára, napra, zenére, virágra, madárra, a jó barátra, s a teremtőre, ki nélkül semmi nem jöhetett létre. Ki mindezt teremtette, bizonyára azért, mert örömöt lelt benne. Benned, bennük, benne. Ti bennetek. S ó, talán én bennem.